Szóval mindenki, itt az MSO Milán vagyok. Nem szoba, meg nem is ház, túr. Igen. Hanem van egy bejelenteni valóm. Tegnap 11 körül kaptam egy üzenetet keresztanyámtól, aki Englandban lakik, és akkor náluk még csak 10 óra volt. Csak. Vasz. Jó, igen. Na mindegy, az a lényeg, hogy kaptam tőle egy bizonyos linket a Store Steam Powered bácsiktól. Egy link. Nem tudtam, hogy mi az. Tegnap kiderítettem, és már ki fog derülni. Nektek is. Úgyhogy meg fog nézni ezt a csodát, de nem fogunk vele játszani. Úgyhogy és nem is fogjuk letelepíteni. Csak megnézzük szimplán, hogy miből fog állni ez a bizonyos játék. Amúgy meg, hogyha valaki nézi a videót és tudja, hogy Xboxon hogy lehet felvenni videókat, akkor azt nagyon szépen megköszönném, hogy valahogy írja nekem, hogy Skype-on megadná a nevét, vagy Facebookon felvennék valahogy a kapcsolatot, és akkor tudnék felvenni Xboxon videókat, mert most karácsony lesz amúgy igen hamarosan, és jó lenne Xboxról feltölteni videókat, mert kapok egy csomó új játékot. Köztük a Mortal Kombat 10-et, amit már nagyon várok. És rohadt jó. Azt kell mondjam a trailerből. És hát nekem nagyon tetszett, meg fel lehet használni környezetet, meg láttam egy gameplayt is tervezőktől. Úgyhogy remélem majd rohadt jó lesz. Na igen, hamarosan be is fogunk jelentkezni. Steam információ frissítése. Jó, igen. Na, akkor meg is mutatom gépet. Nem gép, laptop. Kölcsön laptop. Mert egyik kábel megromlósódott az izémen. A gépen. A huhun, ami jól megy. Oké. Ez Let's Close. És itt van Call of Duty Advanced Warfare. Meg a Call of Duty Advanced Warfare Multiplayer. See that awesome item. Van Speedrunners, meg Broforce, igen. Mindkettőről lesz videó a Levivel, de még nem, majd a szünetben, a téli szünetben, amikor lesz rá időm. Na szóval, ennyit akartam bemutatni. Köszönöm, hogy néztétek, iratkozzatok fel a csatornánkra, ha tetszett, akkor lájkoljátok, akkor még több videó lesz róla. Meg majd leginkább azt várom, amikor megtanulok vele játszani. Meg lesznek benne montázsok. Úgyhogy, ja. Szevasztok!